Ha visszatérünk egy kicsit az identitáshoz, akkor az én meglátásom az, hogy azt a belső magot mindenkori helyzetben érdemes erősíteni, ami az én belső magom. Amikor tudom azt, hogy egy feszült helyzetben hogy tudok középpontban maradni, tudom azt, hogy kihívásokban mire tudok támaszkodni, tudom azt, hogy áll mögöttem egy család, és ha bármikor elfogyott az én energiám, akkor visszamegyek és feltöltekezek. Tudom azt, hogy lehetek elég bátor, mert hibázhatok. Mert ugye nagyon sokszor a mi generációnk legalábbis nehezen mer hibázni. Én azt veszem észre. Most még jön valaki, aki majd beszél nekik nagy okosságokról, és azt vettem észre, hogy annyira nyitottak, annyira együttműködők lesznek, amikor meghallják a saját hangjukat, tehát lehet velük egyébként a saját hangjukon kommunikálni, hogy tulajdonképpen ez teljesen eltűnik, az a típusú viselkedés, amit ott rájuk húznak, rájuk nyomnak, hogy titeket semmi nem érdekel, mert ugye ebbe akkor bele is ragad. Közben pedig ugye arra kellene őket inspirálni, mert hogy abból jönnek ezek a sikeres identitásváltások, most már használom úgy, ahogy te használod, hogy minden egyes életkorban, amikor egy változás előtt állsz, mert hogy változás előtt fogsz állni, akkor legyen bátorságod arra, ahhoz, hogy ezt a változást megéld. Szeretettel köszöntök mindenkit a Beszélgetni Menő Podcast soron következő adásában, és a Feketén-fehéren sorozattal megyünk tovább. Képes Anitával beszélgetünk most is olyan témákról, amik talán úgy tűnik, hogy első sorban nőket érdekelnek, nőket érintenek, de nekem az a véleményem, hogy mindenkit érint, csak talán a nők beszélnek róla többet. És az előző adásban elindult már egy csomó téma, és azóta is gondolkodtunk, hogy mi mindenről beszéljünk, hogyan fűzzük ezt a sorozatot, és akkor bedobtad az identitásváltás témáját, és azt gondolom, hogy erre tényleg nagyon-nagyon sok olyan résztémát rá lehet építeni, ami fontos az életünkben, úgyhogy az identitásváltással fogunk indítani, és szerintem jó sok sorozat, jó sok adás lesz ebből a különböző nézőpontból, ezt majd boncolgatjuk, úgyhogy kövessétek a YouTube csatornánkat, kövessétek a Spotify csatornánkat, a közösségi média oldalainkat, mert hogy jövünk majd a részletes témákkal, most pedig nagy szeretettel köszöntelek Anita, és miért az identitásváltás, miért erről beszéljünk? Köszönöm szépen újra a meghívást, és már nagyon vártam, mert mindig is azt érzékelem, bármikor kapcsolódunk egymáshoz, hogy annyira nagy ajándékok vannak ezekbe az elrejtett egy-egy szavakban, hogy például identitásváltás, amire valóban akár azt is mondhatom, hogy az egész életünk területeit ki lehet bontani. Mert hogy mindenkit érint, és való igaz, hogy azt hiszük ugye, hogy most mi nőként beszélgetünk erről, de hát tudjuk nagyon jó, hogy ha a nő jól van, akkor a férfiak is jól vannak. Úgyhogy innentől kezdve mindjárt férfiakat érintő téma is lett. De most a viccet félretéve, onnan jött ez nagyon erősen most be tudatosan az én látószögembe, hogy magam is keresztül mentem egy ilyen folyamaton, vagy mondhatjuk azt is, hogy megyek, hiszen mindannyian, amikor változunk, amikor egy bizonyos életszakaszt magunk mögött hagyunk és lezárunk, akkor ez nem így egy pillanat, nem egy csettintés alatt történik meg, hanem ott már bőven még előtte
zajlanak a folyamatok, ugye, amikor már érezzük, hogy bizonyos életterületünkön nem úgy vagyunk, ahogy szeretnénk lenni, már nem adnak olyan impulzust azok a dolgok, vagy emberi kapcsolatok, ugye ez is egy mély téma, mert mondjuk egy párkapcsolati szempontból is. De ugyanígy igaz, ha kiégés témaköréről beszélnénk a munkánkban, a hivatásunkban. Tehát, hogy már amikor nem abból a kitörő lelkesedésből végezzük azt a hivatást, hogy reggel nem kiugrunk az ágyból inspiráltan, hanem jaj, mit kellene már csinálni, és nem azért, mert lusták vagyunk. Ennek talán ez a legnehezebb része, hanem azért, mert valami véget ér, csak még akkor nem látjuk, hogy valami véget ér. És nagyon sokakkal találkozom most a vállalkozásomban, az üzletemben, a mentorálásaim során ezzel a fajta ciklusváltással. És talán azt is mondhatnám, hogy úgy látjuk globálisan is, hogy a világban is annyi minden zajlik és történik, hogy minden változásban van. És ez nem a spiri bullshit elcsépelt közhelyével szeretném itt hozni, hanem hogy tényleg, hogyha egy kicsit így eltávolodunk, akkor megláthatjuk azt, hogy szinte pillanatról pillanatra kell mondjuk úgy rugalmasnak lennünk. De ez meddig tart ez a rugalmasság? Mert szerintem pont az, ami köztünk mindig az alapot, a megértést, meg a közeledést jelenti, hogy a fogalmakat tisztázzunk, hogy ki mit ért rajta. Mert amikor először azt írtad, hogy identitásváltás, nálam az identitás azok az alapértékek, amiből én felépülök, ami vagyok, ami azt gondolom, hogy nem változik, maximum válságban lehet, hogyha egy értékrendi kérdés megkérdőjeleződik, akkor azt mondom, hogy ez egy ilyen identitásválság. De az, hogy identitásváltás, azt ugye persze aztán küldtél egy hosszabb üzenetet, és akkor megértettem, hogy miről van szó, és akkor értem, hogy na, Kontics, ez már rád megint vonatkozik, úgyhogy jó kis téma lesz, de hogy te mit értesz az identitás alatt, mert hogy az azért eltér attól, ahogy én használom az identitás szót. Értem, és egyébként úgy is értem, ahogy te is érted, hiszen az alapértékeink azok fontos mérföldköveink, tehát hogy azokra tudunk támaszkodni. Most, hogyha arról beszélünk, hogy becsület, tisztelet, tisztesség, kitartás, tehát most sorolhatnám, amit használunk eszköztárként ugye az életünkben, amire bármikor úgy oda tudunk támaszkodni. Kicsit kitágítva ezt a területet, pedig ezek az értékek nyilván megmaradnak. Viszont nézőpontok, amik változhatnak. És amit úgy érzem, hogy ebben a világban nagyon sokat tud adni, hogyha ki tudjuk tágítani a nézőpontjainkat, és nem ragaszkodunk sziklaszilártan olyan elképzelésekhez, amik lehet, hogy működtek 1 éve, 2 éve, 5-10 éve esetleg, vagy hozzuk ugye, ahogy szoktam mondani a családunkból, és akkor annak úgy kell lennie. Mert hogyha megnézzük, akkor régen mi volt? Ugye az asszony az otthon melegét adja, legyen otthon a feleség. Ma már a feleségek nem akarnak otthon lenni, mert tudatukra ébredtek, és tudják azt, hogy rengeteg képességük van, rengeteg ötletük van, közösségeket tudnak teremteni, tehát máshol is meg tudják élni azt az otthon melege képességet, vagy amit ott létre tudnak hozni. És hogyha megnézzük, akkor ugye mégiscsak megvan az alapegység ott is, hogy ugyanúgy ott van a szeretet, a gondoskodás, a törődés, de már máshogyan. És az identitásváltásba ez is belefér, hogy akkor, ha úgy nem működik, és az nekem úgy, mint egy személyiségnek mondjuk beszűkíti a kereteimet. És most így el is komolyodtam ezen, így biztos így, mert hogy hányan éljük meg azt, hogy elvárások szerint élnénk, mert ezt hoztuk otthonról, mert ezt láttuk, hogy így kell csinálni. De nekünk már annyira szűk ez a kabát, hogy szinte levegőt se kapunk, ugye, mint a fűzőkbe, és mégsem merjük ezt megtenni, nem merjük kikommunikálni. És akkor mi történik? Ha nem kommunikáljuk ki, akkor egy idő után a testünk leképezi ezt. És akkor történik az, hogy elfojtások vannak, fizikai síkon megjelenhetnek a pajzsmirigy problémák, megjelenhetnek emésztőrendszeri problémák, mennyi mindent tolunk le a gyomrunkba, puffasztunk fel magunkba.
És ez nem csak egy olyan folyamat az én meglátásom szerint, ami csak úgy van a világban, hanem én a 4 intelligenciát veszem alapul, hogy a testre hogyan hat egy dolog, a lélekre, a szellemre, a szívemmel hogyan vagyok benne, és hogyha ez a 4 nincs összhangba, akkor az én rendszerem visít. És nagyon sok érzékeny ember, nő van, mondhatjuk így, férfiaknál is ugyanígy igaz lehet, akinek már a rendszere jelez. És olyan szinten jelez, hogy már nem tud többet lenyelni. És akkor itt jön be az az identitásváltás, hogy elszakadhatok-e a régmúlt elvárásaitól. Mikor közben becsületes vagyok, tisztességes vagyok, lelkiismeretes vagyok, de lehetek-e az, aki szeretnék lenni? És számomra ez az identitásváltásnak a lényege, hogy mi kellene ahhoz, hogy az a nő legyek, aként éljek, aki igazán lenni szeretnék. Hát szerintem már az egy jó pont, ha valaki eljut ide, hogy ezt a kérdést feltegye magának, mert akkor meg tudta fogalmazni azt, hogy valószínűleg önmagával és a környezetével van problémája, ami ráhat, ami neki kellene változtatni, ami neki kellene lépni, mert hogy egyébként én most azt látom, és ez is tényleg napok óta foglalkoztat, úgyhogy nagyon-nagyon aktuális ez a kérdés, hogy ugye van az a korosztály, mint az enyém, az 50 pluszosok, de talán ez így elkezdődik 45 körül, és akkor tart, ugye belépnek a nők a menopauzába, van tulajdonképpen egy olyan élethelyzet, ahol talán már a gyerekek elmennek otthonról, van egy feladat, hely, megüresedést, most direkt nem kiüresedést mondtam, bár én saját magam kiüresedésnek éltem meg, és akkor ugye, amit mondtál, hogy öntudatra ébredünk, és ugye elkezdjük keresni önmagunkat, és mutatjuk nagyon sokan, és ezt így plastikusan mondjuk most már a közösségi médián keresztül ki is tudjuk tenni, hogy milyen erősek vagyunk, hogy fittek vagyunk, hogy dolgozunk, hogy élünk, hogy szórakozunk, hogy figyelünk magunkra, szóval olyan nagyon egységesnek tűnik ez az egész, és jó esetben ez nagyon egységes is, és akkor közben meg azt gondolom, hogy ez egy jó példa. Ez jó példa a fiataloknak, hogy igenis a nő az ugyanazt az utat bejárhatja, és ezeket a társadalmi konvenciókat most már felejtsük el, és mindenki élje meg azt az életet, amit szeretne. Hát egy életünk van most igazából, mire várunk még. És akkor közben jött egy kutatás, nem tudom, hogy elét került-e, a Z-generációsokat megkérdezték a nemi szerepekről. És ugye a Z-generáció, aki ugye a mi gyerekeink nagyjából, ők a klasszikus felállás hívei. Tehát ott az jött ki a kutatásból, hogy ők azt gondolják, hogy fontos döntéseket azért hozzanak meg a férfiak, hogy a háztűz melegét azt őrizzék a nők, és hogy ezek a klasszikus szerepek, ezek maradjanak meg. És elkezdtem azon gondolkodni, hogy mit csesztünk el, mit rontottunk el, hogy a gyerekeink, és most nem konkrétan az én gyerekem, hanem ugye értelemszerűen statisztikailag nagy átlagban, nem azt tekintik példának, hogy anya megy és csinálja, és önmegvalósít, és vagány, és hanem az tetszene nekik, hogyha egy ilyen nagyon stabil, nagyon klasszikus, nagyon biztonságos, nagyon tradicionális életük lenne. Kérdés az, hogy ezek statisztikai alapon, nekem mindig van egy kicsit ezzel, mert hogy azért látom az életet. És hozhatom azt, hogy nekem is ugye a mi gyerekeink, tehát hogy pont tegnap beszélgettem a fiammal, és ő például imád a konyhába lenni, ő főz. Tehát, hogy náluk ő az, aki alkot és főz, és mindent is simán megcsinál. És én kicsit elmozdulnék a statisztikától, mert az életről beszélgetünk. És ugye, hogyha egy 20 éves gyereket megkérdezünk, nyilván ő is egyfajta identitásváltásban van. Amikor neki kellene a világot látni, amikor neki ugye be kell állni majd, mint egy családfenntartó. És azért ne felejtsük el, hogy
mikor mi ott voltunk abban az életkorban, akkor ugye ott van az a nagy önbizalom, majd menni fog, meg majd csinálni fogjuk, és akkor majd jó lesz. De ők is nagyon sok mindent láttak belőlünk. És lehet, hogy pont azért, mert azt látták, hogy pörgés van, anya-apa megy, és amikor megélték azokat a pillanatokat, amikor meg otthon van a család, és egybe vagyunk, akkor meg tényleg azt mondták, hogy igen, mégiscsak ezt kívánom. És hogyha nem a két szélsőséget nézzük, hogy a nőnek mennie kell, tehát hogyha nem tesszük rá ezt a kelt, hogy hú, most már akkor menjen és élje az életét, hanem mehet is, maradhat is. Mert hogy mindenkinél más működik. És én minden esetben szoktam azt mondani, hogy ha valamin van egy kényszerítő erő, én attól menekülök. És azok az emberek, akik elég öntudatosak, nehezen tűrik ezt, hogy őket kényszerítik. De ha lehetőség van, és azt mondja, hogy élek a választás jogával, akkor arra megyek, amerre én szeretnék menni. És nyilván az, hogy melyik gyerek, tehát hogy mit látunk a gyerekeken, nagyon keresik a helyüket, én ezt látom. Mindegy, hogy hány egyetemet végeznek el, sőt, amit látok ma, én azt tapasztalom gyakran, hogy halmozzák a diplomákat a gyerekek, mert addig se kell igazán felelősséget vállalni. Mert még nem tudják, hogy mi legyen annak az útnak a végén. Sokan vannak így. Aztán vannak olyanok is, mint akit kilőttek a rakétából, és 10 évesen már tökéletesen tudják, hogy merre menjenek. Tehát, ha visszatérünk egy kicsit az identitáshoz, akkor az én meglátásom az, hogy azt a belső magot mindenkori helyzetben érdemes erősíteni, ami az én belső magom. Amikor tudom azt, hogy egy feszült helyzetben hogy tudok középpontban maradni, tudom azt, hogy kihívásokban mire tudok támaszkodni, tudom azt, hogy áll mögöttem egy család, és ha bármikor elfogyott az én energiám, akkor visszamegyek és feltöltekezek. Tudom azt, hogy lehetek elég bátor, mert hibázhatok. Mert ugye nagyon sokszor a mi generációnk legalábbis nehezen mer hibázni. Én azt veszem észre, hogy mindent tökéletesen akarunk csinálni. És hát ennél fogva megy a háttérbe a bizonyítás. És még nem elég jó, még nem elég jó, még nem elég jó. De vajon mikor lesz elég jó? Hát lehet, hogy soha nem lesz elég jó, de ezzel viszont vitatkoznék, mert nekem pedig pont nem tetszik az a trend, amikor azt kezdjük el súlykolni, hogy tehát a halálommal fogadd el önmagad, azt nagyon nem szeretem, de most ugye nagyon bejött ez a nem elég jó is jó, meg mi van még ilyen, hogy a tökéletlen az új tökéletes, szóval, hogy ezek szerintem pont olyan üzenetek, és pont olyan stresszfaktort jelentenek mondjuk egy nőnek, aki végre eljutott oda, hogy ő úgy érzi, hogy valami feszíti, és jobbat akar, és hogy azt mondja, hogy jó, de hát akkor lehet, hogy ez is tök jó, tehát, hogy akkor mi a bajom, ha összehasonlítom magam mással. Nem magukkal kezdik magukat a nők összehasonlítani, nem magukhoz képest akarnak jobbak lenni, hanem elkezdenek a mai világban influencereket követni, járnak különböző női körökbe, és akkor ott a speakereket elkezdik követni, és mindenki azt hiszi, hogy ugyanazt az utat be tudja járni, de hát nem fogja tudni ugyanazt az utat, hiszen annyira mindegyikünknek különböző a háttere, amit mondtál, hogy mi minden kell ehhez. Tehát az egy dolog, hogy te érzed, és akkor rálépsz az útra, vagy rálépnél az útra, hogy változtassak, és akkor megtaláljam az új identitásomat, és abba boldog, kiegyensúlyozott legyek, de hát ehhez baromi sok dolog kell. Kell a környezet támogatása, kell a család, kellenek a körülmények. Szóval, hogy a legtöbben szerintem ott akadnak el, hogy egy tévképet kezdenek ebbe követni, hajszolni, és közben még el is bizonytalanítjuk őket azzal, hogy a tökéletest elkezdjük kvázi ilyen ördögként megjelölni. Oké, de akkor ha visszamegyünk oda, hogy mi a tökéletes,
Mert hogy ez is egy kérdés, érted, hogy hol van a tökéletes. És megint csak, hogyha ott van egy ilyen félelem, hogy oké, de akkor kibillen az az ember, aki a tökéletességet keresi, és hogyha meg van kérdőjelezve, akkor ez egy kibillenést hozhat. Ez szerintem személyiségfüggő. És nem jó, most ez lehet megint egy olyan mondat, ami megfeszít, hogy nem jó, nem rossz. Hiszen, hogyha neked, ha te szeretsz úgy élni, hogy a tökéletességbe menni, akkor csináld. Mert hogy itt ezen nincs elvárás, nincs stressz, nincs nyomás. Az a te húzóerőd. Egészen addig, amíg az a valami ki nem billen. Mert azért ezt lehet egy középpontban tartani. Csak amikor valakinek ez már egy hiányból fakadó rész, ott tud megbillenni az én meglátásom szerint, amikor egy amikor egy kompenzálás van mögötte. Mert hozhatjuk most ide például a változókort, ugye, amit mondtál a nők esetében, hogy na az nekem például úgy meg tudod fogni. Mert úgy kezdett el viselkedni a testem, ahogy nem szoktam meg tőle. És azt a képet magamról, és azért beszélek most magamról, hogy ne általánosítsunk, hogy azt a képet magamról, amit aztán szembe láttam, hát akkor így kinyílt a szemem, hogy úgy legalább már így kinyílt. Szóval, hogy így ki ez a nő? Mert nem így néztem ki, mert nem ekkora volt a térfogatom. Szóval, hogy, és ami adelőtt működött, az nem működött egy idő után. És ez egy nagyon mély belső folyamat. És amikor azt mondom, hogy oké, hajszolom, akkor gyerünk, még több edzés. Igen, ám csak ennek a testnek pont nem a még több edzés kellett. Hanem, hogy megértsem, hanem, hogy szeressem ezzel is. És akkor itt most visszakanyarodnék oda például, hogy egy identitásváltásban az én kép jelentősen változik. Mert hogy, illetve az elfogadás saját magunk felé. Mert amikor vagy egy hídon még nem mentél át, hanem csak elkezdett megváltozni. És az, hogy tovább pörgetem mondjuk az edzőtermet, nálam nem működött. Az működött, hogy elkezdtem légzőgyakorlatokat csinálni, hogy kapcsolódtam a idegrendszeremmel. Megismertem, hogy az az étel, amit addig megettem, az régen nem bántott, most nem tetszik. És ezt a fajta újba lépést, ezt nekem meg kellett tanulni. És ezt el kell lépésről lépésre elfogadni. És ez nem tökéletes. Na most akkor mit csináljak? Kukázzam ki, mert nem tökéletes? Ezt értem, de például ez is, amit mondtál, hogy ez ilyen egyénfüggő, igen. És hogy nem lehet nagy általánosításokat hozni, de közben a világunk meg ugye a nagy általánosításokról szól, hogy mi van tehát hogy csak egyszer keresel rá egy nem tudom, menopauzás témára, onnantól kezdve az összes algoritmus olyan videókat, olyan cikkeket, olyan képeket fog neked tolni, ahol aztán teljesen megzavarodsz, hogy most súlyzolsz, fuss, gyalogolj, lélegezz, jogázz, fejre állj, lábra állj, mit csinálj, mert hogy mindenre van pro és kontra, és neked kellene saját magadnak ezt eldönteni. És akkor jön az, hogy én, aki egyébként azt gondolom, hogy stabil vagyok, és nem érdekel a külvilág, és bla bla bla, totálisan nem igaz. Tehát, hogy amikor így valaki ezt mondja magáról, hogy ő aztán a tutit tudja, és hogy úgy csinálja, ott én mindig egy kicsit kételkedem ebben, mert hogy én meg pont a másik végét jártam meg ennek a menopauzás világnak, hogy ketyegett az óra, 52, 53, 54, még mindig semmi, még mindig úgy működök, mint tinédzser koromban, és így olvastam, hogy hát ennek mindjárt vége, tehát, hogy akkor hol van nekem a menopauzám. Kéne izzadni, mi? Hát most már legalább egy hőhullám jöjjön, vagy valami, mert általában 12-50 most van az izzadás. Polárpulcsiban alszom, meg vastag zokniban, mert mindig meg akarok fagyni, hát hol van már egy kafa kis hőhullám.
És akkor ugye minden barátnőm mondta, hogy hát hülye vagy, hát örülj neki, addig van minden rendben, meg de hát feszíti az embert, hogy másnak már 10 éve túl van rajta, akkor velem mi a baj, ugye, rögtön? Milyen érdekes, nem ez, hogy velem mi a baj, és akkor közben meg ott vagy, nekem például, mikor mondod, hogy valamitől téged kivág az ideg, én mondhatom azt, hogy engem meg attól, hogy általánosítunk, és azt mondjuk, hogy mert a társadalomban ez van. Nem, kinek az igazsága az? Tehát, hogy vannak itt nekem ilyen bosszantó kérdéseim, hogy kinek az igazságát fogadom el akkor, amikor azt mondom, hogy én 52 évesen baj van velem, mert nincs tünetem. Halleluja! Hála és köszönet, imádjuk. És merjek már, például ez egy másik dolog, merek-e különbözni? Merem-e elismerni azt a testet, aki épp úgy működik, ahogy. És most nem jó vagy rossz, mert én mondjuk úgy bementem volna abba a polárpulcsis verzióba, de nekem például a párom folyamatosan mondogatja, hogy jó, mikor jössz már be, mert kicsit fázok, és igen, és akkor ezen szoktunk jókat nevetni, és én nagyon fázós voltam régen. Nincsenek hőhullámaim, meg ilyenek, hála Istennek, tehát, hogy de azt észrevettem például, hogy a hőháztartásom megváltozott. És a lényeg, hogy én nagyon nem akarok beletartozni. És én azt hiszem, hogy itt nagyon jól tudunk kapcsolódni, hogy nem akarok beletartozni a nagy átlagba. És merhetünk nem beletartozni a nagy átlagba. Választhatjuk, hogy nem tartozunk bele a nagy átlagba. Hány évig voltunk jó gyerekek, jó kislányok, megfeleltünk a konvencióknak, hány évig? Évtizedig. És akkor most ott tartunk, hogy ki előtte, ki utána, 50, és akkor így azért azt úgy látjuk, hogy még jó esetben van 50. Minimum. Igen. Én ezzel ijesztegetem a gyerekeket. De figyelj, de az én apukám 88, most lesz 89. évében van. Minden születésnapkor elmondja. Anyukám még 50-et. És amikor nekem születésnapom van, akkor pezsgő. Anyukám még vagy 50-ig. Hát mondom, köszi, te jól leosztottad a lapokat. Szóval, hogy azt akartam ebből kihozni, hogy annyi mindennek feleltünk meg. És most már nem kell, mert hogy nem tudjuk, hogy tényleg mennyi van előre. És akkor legyen már önmagad végre, ha bemered vállalni. Na itt a nagy kérdés, ez nagyon jó, mert pont ez kattog az agyamban, hogy ugye az én szakmai területem egy kicsit azért a női vállalkozásfejlesztéstől újra átpozicionálódott az általános vállalkozásfejlesztésre, mert hogy én azt gondolom, hogy azon a területen ilyen jelentős különbségek nincsenek. Nálad azért az ügyfélkörben alapvetően nők, vezetőnők jelennek meg, és hogy mennyire merik ezt egyáltalán bevállalni. Tehát, hogy mert hogy én továbbra is azt látom, hogy egyre többen vannak, de még mindig nagyon-nagyon kevesen. Hát van dolog. Nyitogatni kell ezeket az ajtókat. Mondjuk én azt mondom, hogy ugye én abban a helyzetben vagyok, hogy engem már azok a hölgyek keresnek meg, találnak meg, és most mondok egy ilyen eretnek szót, rezegnek össze ezzel, akik már azért erről így mernek beszélni. Az másik kérdés, hogy átmennek-e a hídon. És akkor azért van az, hogy egy mentorprogramban én ott vagyok, és tartom nekik a teret, és ez azt jelenti, hogy én nem csinálok meg helyettük semmit. Nem is mondok meg nekik semmit. Viszont amíg ő felismeri a képességeit, tudatosítja azokat a képességeket, behozza a gyakorlatba, addig nincs egyedül hagyva, hanem mennek végig a folyamaton. És a közösség az nagyon sokat tud ebben segíteni. Nyilván vannak olyanok, akik azt mondják, hogy nem, ők még ezt nem vállalják be, és akkor azt általában nem így mondják ki, hanem úgy, hogy ez hülyeség. Meg engem ez nem érdekel, ugye, ahogy szoktad mondani, most nem rád célzok, mert azért nem célzok rád, mert téged már beszippantottalak. De nem, hanem hogy így azért nem, mert hogy
amikor valaki azt mondja, hogy nem érdekel, az előbb te mondtad, ugye, hogy amikor valaki azt mondja, hogy hát én tök jól vagyok magammal, akkor azt mindig tudjuk, hogy aki a legjobban ellenáll, na, pont ott lenne a szükség. És akkor ilyenkor azt tudjuk csinálni, hogy ugyanazzal a szeretettel vagyunk jelen. Nyilván egy vállalkozásban is meg kell azt, tehát hogy egy vállalkozás is eléri azt az üvegplafont, és nem tudom, hogy ezt te hogy látod. Én azt szoktam mondani, hogy ahogy a vállalkozás vezetője van, úgy van a vállalkozása is. Hogy te erről hogy gondolkodsz? Hát azt mondom, hogy ha ezt egy 10 évvel ezelőtt kérdezed, akkor azt mondom, hogy nem feltétlenül vannak ugyanúgy, tehát nem olyan, mint a kutya meg a gazdája, hogy egy idő után elkezdenek hasonlítani egymásra. Ha ezt most kérdezed tőlem, akkor azt mondom, hogy 99%-ban a vállalkozás pont ott van, és pont úgy van, ahogy a vezetője van. Akkor fejlődik egy vállalkozás, hogyha a vezetője képes és hajlandó önmaga fejlődni, hogyha mondjuk csapata van, mert hogy egy olyan cégről beszélünk, ahol több munkavállaló is van, akkor képes a vállalkozás fejlődni, hogyha a vezető fejlődése húzza magával a munkavállalók fejlődését. Tehát amikor azt látom, hogy egy vezető, főleg ez generációváltásos cégeknél fordul elő, hogy mondjuk aki már átadná, de még nem adja át, mert még fogja, de már azt érzi, hogy valamit tennie kell, ő önmagán nem, mert az ott még nem tart, de akkor hagyja, hogy a többiek így fejlődjenek. És hogy fura módon az ugyanúgy nem működik. Tehát, hogyha a csapaton fejlődik, de én nem, az ugyanúgy nem működik, mint amikor én nem fejlődöm, és stagnál a vállalkozásom is. És ezt nagyon-nagyon sokan nem hiszik el, mert azt gondolják, hogy hát ez csak a piac, tehát hogy a vállalkozásokat csak a piac befolyásolja, és tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy 10-15-20 évvel ezelőtt a klasszikus társadalmi-gazdasági működésnél valóban a piac befolyásolta a vállalkozásokat. Ma egyre többet beszélünk arról, és ez nekem mindig ilyen észvesztően jó visszaigazolás, hogy elkezdtek beszélni arról, hogy a vállalkozás akkor működik, ha a vezetője fejlődik, és ha képes együttműködni. És akkor ilyen nagy rácsodálkozások vannak, a múlt héten is voltam egy konferencián, ami alapvetően egy gazdaságfejlesztési, térségi, turisztikai projektnek a bemutatója volt, és akkor ott az előadó az egyik mondta, hogy hát mennyire klassz, mert hogy találtak egy olyan innovatív módszertant, ami arra épül, hogy a helyi igények alapján, helyi együttműködések alapján egymásra figyelve fogalmazzák meg az igényeket, és azt fejlesztik. És én meg ültem a Suranó-pályán az utolsó sorba, és néztem, hogy de jó, akkor mi 25 éve ugyanezt csináljuk, tehát akkor mi 25 éve vagyunk nagyon innovatívak, de hogy ez azért innovatív, mert hogy benne van, amit mondasz, hogy az egyénnek kell fejlődnie, és hogyha az egyén képes fejlődni, akkor a módszertana is fejlődik. Úgyhogy igen, ebbe a sorba beálltam én is, hogy anélkül nincs vállalkozásfejlesztés, hogy a vezető fejlesztése ne történjen meg. Pont, nem is tudom, most így valamelyik nap valakivel beszélgetem, most nem is emlékszem már a történet, de ennek kapcsán, hogy beugrott ugye az, hogy mennyire okos egy ember, mennyire intelligens. De mégis nagyon nem úgy bánik az alkalmazottakkal. És hogyha az érzelmi intelligencia, ugye ma már erről beszélgetünk, és amiről te beszélsz, az tökéletesen ide illik, hogy az érzelmi intelligencia mennyire tud jelen lenni. Az érzelmi intelligencia mennyivel van előtted. Mert ugye ez mit jelent? Az azt jelenti, hogy ha már erről beszélünk, akkor a 4 dimenzió. A test, a lélek, a szellem, a szív. És ez megjelenik a vállalkozásban, mert a szív a vállalkozásban a nyomot hagyni. Hogy milyen hasznára vagyok én a társadalomnak. Kicsiben,
nagyobban, és világszinten akár, mert azért arról is beszélgetünk, és akkor innen már mehetünk oda is, meg nézzük akkor ezt egy kicsit ilyen mikro-makro környezetben, és nem abban, ami a hagyományos értelmezés, hanem az, hogy amikor elkezdünk kitágulni, és van egy cég, akinek az egész lüktetése, mert olyan a vezetés, és az egész lüktetése olyan, hogy imádnak bejárni az emberek. És hogyha imádnak bejárni, akkor az meg fog érződni azokon a projekteken, amikben dolgoznak, és ez nem csak hazai szinten, hanem külföldi, tehát országhatáron túl is igaz lehet. És meg tudnak történni azok a kapcsolódások, amik nem tudnának megtörténni egy elnyomás, félelem alapú működésben. És ez egy nagyon fontos része ennek a dolognak, hogy ugye üzleti körökben a Kovi intézet ezt tanítja, hogy ugyanúgy van emberként, és a vállalkozásnak is ugyanúgy van a test, a lélek, a szellem, a szív. Tehát, hogy ugyanúgy működik megjelenésben, szellemiségben, lelkületben és küldetéstudatban. Uh-huh. És akkor, amikor azt mondod, hogy hurrá, mi 20 éve, akkor azt tudom mondani, hogy milyen érdekes ez, hogy csináljuk, és nem tudatosítjuk. És amikor egyszer csak valaki a külvilágból azt mondja, hogy de most már mi milyen jók vagyunk, mert így működünk, akkor te ránézel, hogy de hát az én normám az, igen, hogy én alapból így működöm. És amikor ezt tudatosítja ha visszatérhetünk oda, ahonnan ugye így identitásváltásban elindultunk, hogy én azt veszem észre nagyon sokszor, hogy olyan értékek vannak, mindegy, hogy nők, férfiak, birtokában, amikről azt hiszük, hogy azok nincsenek, pusztán azért, mert nincs tudati szintre felhozva, és nincs megmutatva az, hogy az az érték mit teremtett már a világban. Igen, mert hogy egy csomó minden nekünk ugye evidencia saját magunkkal, a saját működésünkkel kapcsolatosan, és pont most egy ilyen önkéntes szakértői program keretében minden évben járok iskolákba tanítani, egy-egy ilyen speciális órát adni, általában vállalkozásfejlesztéssel, pénzügyekkel kapcsolatosan. Tavaly saját márkát építettünk, idén meg hát ugye bejött a nagy hype, a mesterséges intelligencia a pénzügyekben, és én szakiskolákba, szakközépiskolákba járok legszívesebben, és most már évről évre hívnak vissza. És ugye mindig azt mondják a tanárok, egy kicsit így pironkodva, hogy hát nehéz terep, hát a gyerekeket nem nagyon érdekli ám itt semmi, majd úgy hát ha nem figyelnek oda, majd akkor azért próbáljuk fegyelmezni őket. Mondjuk ezekben az iskolákban, ahova járok, már nincs ilyen, de így indultunk pár éve. És akkor tényleg szembeülnek velem olyan gyerekek, akiknek nem ez a világa értelemszerűen, meg hát 16-17 évesek még jó, hogy nem ez a világa, és az iskolát azért utálják, mert hogy ki nem, meg miért kell ott lenni, meg és akkor most még jön valaki, aki majd beszél nekik nagy okosságokról, és azt vettem észre, hogy annyira nyitottak, annyira együttműködők lesznek, amikor meghallják a saját hangjukat, tehát lehet velük egyébként a saját hangjukon kommunikálni, hogy tulajdonképpen ez teljesen eltűnik, az a típusú viselkedés, amit ott rájuk húznak, rájuk nyomnak, hogy titeket semmi nem érdekel, mert ugye ebbe akkor bele is ragad. Közben pedig ugye arra kellene őket inspirálni, mert hogy abból jönnek ezek a sikeres identitásváltások, most már használom úgy, ahogy te használod, hogy minden egyes életkorban, amikor egy változás előtt állsz, mert hogy változás előtt fogsz állni, akkor legyen bátorságod arra, ahhoz, hogy ezt a változást megéld. És hogyha ezt elfolytjuk itt 16-17 évesen, akkor amikor a 20 évek elején belépünk az életbe, és jön talán az a szorongás, hogy ezt most meg tudom csinálni, saját család, stb. Ha ott megint egy szorongással párosul, akkor amire oda jutunk, ahol mi vagyunk, mondjuk így 45-50 pluszosan, hogy most jön aztán egy óriási
identitásváltás, mert hogy lehetőségem van újra megfogalmazni önmagam, akkor nem lesz meg a bátorságom. Mert hogy folyamatosan azt tanultam, hogy ez egy szorongató érzés. És szerintem ez az, ami a legtöbb nőt, férfit, mert hogy őket ugyanúgy érinti, visszatart, hogy amikor ez a nagyon fontos identitásváltási pillanatunk jön, akkor már ezt csak szorongással társítjuk. Igen. És képzeld el, hogy ez meg még visszább is mehet, mint 16 év, meg hogy a szüleinkét is átvehettük, mert ugye az ő attitűdjük szerint nevelkedtünk, tehát hogy sok minden van, és az a nagyon érdekes ebben, hogy a testedben minden információ el van raktározva. Tehát ahogy történnek a változások bennünk, akár testileg, fiziológiailag, azoknak van egy lenyomata a testünkbe általában. És mindjárt mondok egy példát, akkor egyszerűbb lesz. Hogy például valakinek van egy emésztési problémája. És volt egy ilyen ügyfelem, aki mesélte nekem, hogy a fia és amikor ültek a családi asztalnál, ugye kamaszodott a fia, és hát akkor már nagyon öntudatra ébredt, és állandó feszültség volt a férjjel. És ahogy leültek enni, volt egy szituáció, amikor annyira összefeszült a két férfi, hogy a nőnek, ahogy nyelte a falatot, az a görcs beakadt a gyomrába. És bármikor egy feszülő helyzetbe került, ugyanazt az emléket hívta elő a teste. Na most ez ugyanígy igaz az óvodáról, mikor óvónéni azt mondta, hogy Pistike, te olyan béna vagy, hogy lehetsz ilyen szerencsétlen, úgyse fogod vinni semmire. És akkor ugye tudjuk, hogy azért erre a mi intelligencia rendszerünk többféleképpen reagálhat. Mert lehet egy olyan Pistike, akinek azt mondták, hogy nem fogod vinni semmire. És akkor Pistike ezt elhitte jó gyerekként, és tényleg ül a kocsmába, és már úgyse tudja vinni semmire. Másik oldalról azt mondhatja Pistike, hogy nem, na csak figyeld meg. És bebizonyítja, hogy viszi valamire. Harmadik esetben lehet olyan, hogy Pistike elfogadja ezt az igazságot, majd egyszer csak jön egy tanár az iskolába, aki meglátja, hogy Pistike tehetségesen fest. És az agya átkapcsol, és lesz egy kettős hitrendszere. Egyik oldalról a szülői intelem, hogy nem viszed semmire, másik oldalról a tekintély személynek az emelő energiája. És nagyon sokszor, ha az ember nem tudatos, például, és az identitásváltásba itt is bemehetünk, hogy amikor mondjuk történik egy vállalkozás esetében, hogy elkezd rosszabbul menni neki. Ment egy felfelé ívelő pályán, de bejön mondjuk egy életkor, bejön egy hasonló történet, mint ami volt akár a családban, akkor ugyanígy az agy kapcsol, és elkezdi az én képet visszaállítani oda a családira. És valahogy már nem úgy mennek a dolgok. És akkor mit csinálunk vállalkozóként? Hát még jobban rálépünk a gázra. Egészen addig, amíg ez a test bírja. Egészen addig, amíg a rendszert fel nem számoljuk. De ha ilyenkor vagyunk elég éberek, tudatosak és merünk, amiről az előbb beszéltünk, hogy merjük-e választani, hogy máshogy megyünk, mint a szüleink, mondjuk. És akkor lehet egyébként, hogy itt a generációváltás a vállalkozásokban, itt is lehet például ez egy ilyen pont, hogy merem-e vállalni, hogy minden tiszteletem mellett, most én a magamét csinálom. Úgy csinálom, ahogy azt én, ugye? De ehhez azért kell egy belső munka. És itt azt tudom mondani, hogy az identitásváltás az nem személyiségváltás, hanem frekvenciaváltás. Talán így tudnám ezt most a legjobban megfogalmazni. Ó, és ez nagyon jó, és szerintem ennek az adásnak ez lehet is a záró mondata, a frekvenciaváltás, mert hogy erre majd nagyon rá tudunk kapcsolódni. Én arra is, hogy milyen az, amikor ilyenkor valaki még rálép a gázra, aztán egyszer csak az élet, vagy önmaga, vagy bármi azt mondja, hogy akkor ezt most állítsuk meg,
Mehetünk tovább a vállalkozások irányába is, hiszen valóban a vállalkozások életében a generációváltással ez iszonyatosan fontos téma, és szerintem nagyon sokakat érdekel az is, hogy mondjuk egy női életúton, hogyha egy picit végigmegyünk, és az egy-egy szakaszban megállunk, és elkezdünk vájkálni, hogy ott mi minden történik, akár mi minden történt velünk, akár a kliensi körünkből milyen tapasztalatokat hozunk, akkor az azért sokat tud segíteni. Úgyhogy én azt javaslom mindenkinek, hogy kövessen minket továbbra is a YouTube csatornánkon, a Spotify csatornánkon, a közösségi média oldalainkon, mert hogy most nem lezárjuk, hanem csak veszünk egy levegőt, és a következő adásban pontosan ezt a mondatot, amit Anita most elmondott, folytatjuk.